A köznevelési kerekasztal résztvevőjeként a Magyar Tudományos Akadémiának is volt beleszólása a köznevelési rendszer kialakításába, írta Rétvári Bence a közösségi médiában. Az EMMI államtitkára hozzátette, az új nemzeti alaptanterv kidolgozásáért felelős miniszteri biztos is az MTA-nál tevékenykedett régebben. Mindezt azután írta a politikus, hogy a köztestület komoly problémákat vél felfedezni az oktatási rendszerben. A szervezet közgyűlésén abban értettek egyet a küldöttek, hogy torz az oktatás szerkezete, nőnek a különbségek, romlik a tankönyvek színvonala, és egyre kevesebben vesznek részt a felső oktatásban. Az akadémia közgyűlése azt is megállapította, hogy 4-5 éven belül annyira súlyos lesz a tanárhiány, hogy az már az egész oktatási rendszer működő képességét fenyegeti majd. És itt van velünk a stúdióban Pré Csaba akadémikus. Jó reggelt kívánunk, köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. A Közoktatási Elnöki Bizottság elnöke. Elnöke. Igen. Tudja, az jutott az eszembe a Krisztivel, hogy amikor szeptember volt, akkor ugye nyilván mindenki, egy csomó újságíró foglalkozik azzal, hogy a közoktatás terén milyen változások lehetnek, hogy indul el az iskola, ki hogyan készül. Emlékeztek arra, tudom, mert beszélgettünk a stúdióban arról, hogy találtunk olyan hirdetési oldalakat, ahol írtak, hogy kémia tanárt keresnek, matematika tanárt keresnek, stb. Stb. Az ember azt gondolná, hogy ez csak egy ilyen időszakos átmeneti probléma. De a pedagógus hiány az most már olyan hiány, mint az egészségügyben az orvos hiány? Valószínű, hogy néhány éven belül ugyanolyan komoly és súlyos probléma lesz. Ebben természetesen az akadémia maga nem tényező, nem tud lépni az akadémiának, nincsenek képzőintézményei, csak felhívja rá a figyelmet, hogy ezt nagyon komolyan kell venni. Ezt több módon lehet megoldani, a kormányzat is szerintem próbálkozik megoldásokkal, például a nyugdíj melletti foglalkoztatással, vagy egyebekkel, de én szerintem az alapvető kérdés az, hogy hogyan lehet a fiatal nemzedék számára vonzóvá tenni a pedagógusi pályát. Tehát, hogy nagyobb legyen a jelentkezők száma, és az intézmények a jók között válogassanak. Ez egy nagyon fontos arculati kérdés ahhoz, hogy hosszú távon ez a pedagógus hiány megoldódjon. Tehát nem ugyanaz az oka, mint az orvos hiánynál, hogy elvándorlás. Igen. Bocsánat, hogy ilyen hosszan beszélek. Itt nem elvándorlás van, hanem az egyik oldalon kiöregedés, bocsánat a kifejezésért, a másik oldalon pedig érdeklődés hiánya a fiatal nemzedék részéről. Ha tágítjuk a pedagógus hiány témakörről a teljes csokorra, amellyel kapcsolatban problémaként felhívták a figyelmet, hadd kérdezzem egyszerűen azt, hogy mi a változás, telnek az évek, amit most önök rögzítettek képként, diagnózisként, az olyan, mint az eddigiek, vagy sokkal rosszabb? Igen, értem. Ez egy nagyon fontos probléma, tehát két oldala van a mi a változásnak. Az egyik oldala, hogy az egész világban átalakul az oktatás rendszere, a digitalizáció, most nem mondjuk el ezerszer ugyanaz, de nagyon jól tudjuk, hogy maga a kultúra digitális megjelenése, és ezzel az új tanulási környezetek alakítása a különböző országok viszonyát nagyon megváltoztatta az oktatás világában. Bocsánat, egy másodpercet csak hadd idézzem. Igen. Azt a kifejezést, amelyet most önöktől tanultam ebben az Igen. anyagban, a hajlékony tanulási készségek hangsúlyozásával. Igen. Ezt a szókapcsolatot nem hallottam korábban, Igen. de a rugalmasságnak ez egy Igen, nagyon jó kifejezése. Ezt hosszas megbeszélés után használtuk ezt a kifejezést. Ezt. És ebben van egy állásfoglalás. Korábban, ugyanebben a műsorban, februárban voltam már, mint a Közoktatási Elnöki Bizottság vezetője, akkor maga ez a bizottság hozott egy határozatot, most a közgyűlés egy sokkal nagyobb hatályú szervezet. Ez is egy Csak fontos dolog. Na most, akkor már beszéltünk a kollégáival arról, hogy ez a hajlékonyság azt jelenti, hogy van egy olyan társadalompolitika, ami azt akarja hangsúlyozni, hogy az iskola elsődleges szerepe közvetlen felkészítés a munkaerőpiac igényeire. Mi az akadémia, mondjuk így tudós képviselői határozottan bíráljuk ezt a felfogást. És a hajlékony tanulás fogalmának előtérbe helyezése azt akarja mondani, hogy az iskolarendszer nem egyszerűen előkészíti a jövendő munkaerőt, hanem egy tanulóképes és újra tanulni képes nemzedéket alakít. Ezt nem önmagában mi találtuk ki egyébként. 2018. januárjában
először és eddig példátlan módon az Európai Unió, az Európai Bizottság az oktatással kapcsolatos állásfoglalást alakított ki. Ez egy nagyon rövid, másfél oldalas szöveg, amiben ez az egyik központi mozzanat, hogy az oktatás célja az kell legyen, hogy az emberek képesek legyenek újra tanulni, és a tanulásra mindig nyitottak legyenek. Ezt az állásfoglalást egyébként az egyik fő alkot, ennek az állásfoglalásnak egyik fő alkot, hogy a Navracsics Tibor, magyar uniós biztos volt. Na, reméljük egyébként, hogy lesz változás, de keressük meg azt a pár fontos lépést, ami a változáshoz szükséges lenne. Induljunk ki egy optimális forgatókönyvből, nincs pedagógus hiány, minden állás be van töltve, megvannak a pedagógusok. Attól jobb lenne az oktatás? Valószínű jobb lenne az oktatás. Szuper. Amiből tanítanak a pedagógusok, elnök úr, abból lehet jó oktatást létrehozni? Kedvet csinálni a tanuláshoz? Én szerintem a tananyagokat újra kell gondolni, nem csak amiatt, hogy a végbe ment központosítás miatt a tankönyvek, hogy mondjam, kínálata erősen beszűkült, hanem a tankönyvek színvonalával kapcsolatban egy sokkal átfogóbb és dinamikusabb ellenőrzést érdemes bevezetni. Az akadémia köztestülete ebben rendelkezésre áll. Nem hagyományos lektorálásra kell gondolni, mert a hagyományos lektorálás, mindenki azt mondja, hogy hát az csak lassítja a folyamatokat. Nem, hanem olyan együttműködésre, a modern világban ez nagyon könnyű, ahol egy tananyag készítése közben már ott van a vigyázó szem, aki arra vigyáz, hogy ne legyen benne hülyeség, és módszertanilag jó legyen. Tehát például ez az egyik oldal. A másik oldal, amit a tanárokkal kapcsolatban említ, nagyon fontosnak tartjuk, és ebben én azt gondolom, hogy a kormányzati vezetés, legalábbis az oktatási hivatal vezetése nagyon egyetért az akadémia felfogásával, hogy a tanárok állandó továbbképzésének egész rendszerét is újra kell gondolni, hogy ez a továbbképzés ne csak egy formális dolog legyen, hanem valóban az új technológiákhoz és az új tartalmakhoz való hozzáférés biztosítsa. Nem szeretném az elnök urat anélkül elengedni, el ne fogjon az időnk, hogy a nekem legfontosabb elfogult vagyok témát legalább behozzam, letegyem az asztalra, az esélyegyenlőtlenség csökkentését. Nagyon sok évtizede Magyarország az OECD országok között az az ország, amelyben az iskola nem csökkenti a családi és regionális helyzetből adódó hátrányokat, hanem konkrétan növeli. Úgy van. Én azt gondolom személyesen, és az akadémia mondjuk így köztestülete, meg ez az elfogadott határozat szelleme is azt akarja mondani, hogy ezt a kérdést nem egyszerűen a szavak szintjén kell előtérbe helyezni, hanem világosan meg kell vizsgálni, hogy a helyzet romlásának mik az okai. Őszintén megmondom, az egyik legfontosabb oka a magániskolázás terjedése. Ez egy ilyen közgyűlési határozatban a részleteket természetesen nem emeljük be, de én régi úgy gondolom... Régi bűne ez a magyar társadalomnak, a szabadiskola választással kezdődött talán egykor. Így van, a szabadiskola választással kezdődött, és ma már a magániskolázás nem csak iskolákban terjed, hanem a magántanulói formákban is. Van számos olyan forma, ami, ahol a szülők havi 100 000-et fizetnek azért egy rendszernek, azért nem nevezem iskolának, ami magát iskolának nevezi, mert jogilag nem is iskola, hanem a gyermeke magántanuló, akinek egy rendes iskolába vizsgáznia kell. Na most ezek óriási tényezői az egyenlőtlenség fennmaradásának és növekedésének. Nem fordítva ülünk most a lovon? Hadd kérdezzem, hogy jól értem, amit mond. Most tulajdonképpen ezeknek az elitintézményeknek a meglétét és virágzását kritizálja, vagy az esélyteremtésre alkalmat adó közoktatási intézmények a leghátrányosabb helyzetű településekben való hiányát kritizálja. Igen. Természetesen egy szabad országban élünk, önmagában nem lehet azt mondani, hogy most akkor zárják be, szüntessék meg. Meg a attól nem lesz jobb a zsákfaluban. Nem erről van szó. Arról van szó pontosan, hogy a közoktatási rendszert kell vonzóvá tenni, és a közoktatási rendszeren kell, belül kell megismerni azokat a jó gyakorlatokat, ahol tényleg az egyenlőtlenségek növekedése helyett az egyenlőtlenség csökkenésére. Vannak ilyen példák Magyarországon, úgynevezett elmaradott régiókban is. Vannak jó példák. Igen. Vannak jó példák. Vannak, majd erről is fogunk akkor egyszer beszélni. Egyelőre most köszönjük szépen, hogy itt voltál. Remélem, hogy többször is, mint egyszer. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen.